Már 6 időzónán átterjedt a szibériai erdőtüzek füstje. A nyugat-szibériai Tyumeny városában is látni a smogot, pedig több ezer kilométerre fekszik a tűzfészkektől. A leginkább érintett nagyvárosok Krasznojarszk, Novoszibirszk és Tomszk. A lakosság a légszennyezés miatt aggódik, de az orosz hatóságok szerint még nincs vészhelyzet, mert a szénmonoxid koncentrátum nem ért veszélyes szintre. Közben a közösségi médiában is egyre több civil követel segítséget. Arra panaszkodnak, hogy míg a párizsi Notre-Dame kigyulladása után az egész világ összefogott segíteni, a szibériai erdőtüzekről alig adnak hírt, és a segítség is elmarad, pedig a természeti kár hatalmas. Oroszország 49 régiójából 11-ben ég az erdő. A legtöbb tüzet villámcsapások okozták. A klímaváltozás miatt túl meleg és száraz nyárban gyorsan terjednek a lángok.